Az előző videóban elkészültem a Springfieldi általános iskola földszintjével, ha esetleg lemaradtatok, akkor itt pótolhatjátok, most pedig folytatom az építést, jöhet az emelet, valamint a környezete. Először a fázisokat fogom bemutatni, majd megnézzük a kész modellt együtt. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! A hetes zacsi végére elkészült az első emelet, váza. A padló részét azt már az előző fázis végén el kellett készíteni, csak azt már ott nem mutattam meg. Itt pedig most a hátsó falazat rész épült meg, hogyha lehet ilyet mondani, valamint látszódik, hogy 2 helyiség lesz majd ezen az emeleten, ugyanis már az elválasztó fal ott van a kis ajtónkkal, ami szintén nyitható. Hát itt továbbra is ezek a üres aljú ablakok vannak, ez egy picit fura megoldás. És ha jól rémlik, itt is lesz egy osztályterem, valamint az igazgatói iroda kap még helyet ezen az emeleten. Kész van az első emeletnek a belseje, egyszerűen zseniális lett. Ez is. Itt is kaptunk egy osztálytermet, hát itt is matematika példák vannak a táblán, de mindegy. Van egy classroom felirat, fölé printelve. Itt is megvan ez a, nem is tudom, füstjelző, vagy valami, hogy hangos bemondó lenne. Ott a hátsó szekrény soron van egy kis mikroszkópunk, ugyanígy itt van ez a szekrény, és ugyanúgy a 9 szék, hát nem sokan járnak egy osztályba, úgyhogy a mikroszkóppal együtt ez tök jó, és itt van az igazgatói iroda, órával, a szép nagy fotellel, a kis virággal, hátul egy fiókos szekrényel, aminek ki van húzva egy fiókja. Még olyan elem van használva, ami recézett, mint hogyha a doksik fel lennének egymás mellett. Sorakoztatva egy teleszkóp néz ki az ablakon, most legalább azt nem bánom, hogy ott üres, és egy telefon, valamint egy hangos bemondó mikrofonja van még itt az asztalon, és plakettek a falon. Úgyhogy tök jó részleteket tartalmaz ez az emelet is. És a 10. fázisra eljutottunk oda, hogy az első emeleti résznek a falát is meg kellett csinálni körbe, ez a front része, a hátsó meg már kész volt. Azt kell mondjam, hogy így az első emeletre már egy picikét monotonná váltak a falak, ez a sok homokszínű elem, a rengeteg ablakkal, amit ugyanúgy kellett elkészíteni, ezek az átkötő részek, úgyhogy az már annyira nem volt izgalmas, vagy ha jól tudom, akkor itt már ez kifújt, következő fázisban rá kell helyezni az első emelet a földszintre, és akkor utána jön a tetőrész, meg az egyéb díszítő részek, úgyhogy csak eddig kellett kibírni, de már itt tényleg egy kicsit soknak éreztem. Viszont jól néz ki. Összvisz 2 fázis maradt, és ahogy gondoltam, teljesen össze kellett állítani az iskolát, rákerült az első emelet a földszintre, a lila díszítő részek azok végigfutnak, ha már itt egy icike-picike rés van köztük, de ez kevésbé zavaró, ennél jobban nem lehet összenyomni őket. Kaptunk egy-két szürke elemet a tetejére, csak hogy ne legyen annyira sima. Hát nem tudom egyébként, hogy ezek le lesznek-e fedve, szerintem nem. Még most egyenlőre egy picit zavar, hogy ennyire tisztán bütykös a teteje, de majd lehet, hogy hozzászokok idővel, vagy nem. És akkor még nézzük meg a hátulját is, hogyha sikerül itt az útmutatótól megfordítanom. Hátulja az így néz ki, ugye a hátsó első emeleti rész szépen ráült a földszintire, és itt kikúcskál az a bizonyos teleszkóp az igazgatói irodából. És akkor most már, hogyha jól tudom, csak a külső dövényzet egyéb díszítő elem rész maradt. Hát a 11. fázisban nem sok mindent kellett csinálni. Konkrétan elkészíteni 4 ilyen kis bokrot, valamint 2 ilyen nagyobb bokrot, és akkor szépen be kellett őket helyezni ide előre. Meg ugyanez van a hátsó oldalon is. Láthatjátok, ugyanígy bekerültek a bokrok, valamint köréjük kellett egy kis alaprészt építeni, úgyhogy ezek már tényleg csak az utolsó simítások. És elkészült, szerintem zseniális lett. Még a végén kapott 2 fát, ide 2 nagyobb bokrot, 2 kisebb cserjét, valamint az amerikai zászlót, ami tök jól meg van csinálva, úgyhogy itt már teljes a kép, a hátuljára már nem kellett egyébként semmit se pakolni. Egyébként ezekkel a növényekkel én tökre elégedett vagyok. Jól is néznek ki, és az összerakásuk se volt egyáltalán bonyolult. Úgyhogy
sikerült végére érni a szettnek. Hát nem terveztem, hogy ennyi ideig fog tartani ennek a készletnek az építése, alapesetben nem is tartott volna, de hát most így hozta az egészségi állapot, meg az élet, meg a család, meg minden. Hát ez van, de kész van. Láthatjátok így egyben előttem, hogy igencsak terjedelmes a készlet, mint mondtam, 52 cm széles. Az egész egy emelet, 8 minifigura, tök jó részletek, minden fázist láthattatok szépen részletében közelről ebben a videóban, valamint az előző videóban, úgyhogy azt már külön nem mutogatom meg. És mik az érzéseim a készlettel kapcsolatban? Nem tökéletes, tehát azért nem tudok 10/10-et adni rá, van egy-két meglátásom. Például a kokáért, amit már említettem korábban, ez a rengeteg ablak, jó, így néz ki az iskola, kész, de annyira nem izgalmas az építése a külső részének. Akkor a tetején ezek a fedetlen bütykök, ezek szintén furán mutatnak, én ezeket azért lecsempésztem volna. Akkor van egy-két olyan rész, például itt ez a hátsó rész, ez fityeg, mert úgy vannak a csatlakozó elemek az első emelet alatt, a földszinten, amire rá kell pattintani, hogy nem itt a sarkon, hanem egy picit arrébb, és itt konkrétan nem pattan össze az alsó szinten, hanem csempe-csempével érintkezik, úgyhogy itt egy picit lifeg ez a sarok. Ez is egy picit fura megoldás, meg itt is láthatjátok, mert itt viszont tök stabil, jól tartja. A 8 figura minősége jó, messze nem tökéletes, vannak fura figurák, valamint adhattak volna olyan figurákat, amiknek egy kicsit több köze van az iskolához. Tudom, hogy az alapmokban, ami alapján készült, nincsenek is minifigurák, és azért bőven van rajta alakítva, viszont nem elégedetlenkedésből, de egy-kettő olyan karaktert, ami az iskolához köthető, még azt megnéztem volna. Az építési mechanikák rendben voltak, elemminőség tökéletes, útmutató tökéletes, az, hogy printeltek az elemek, és nem kell matricát használni, az tényleg csak egy extra bónusz, úgyhogy aki nem szeret matricázni, mint én, annak ez egy pluszt jelenthet. Egyetlen egy sérült elemem volt a készletben, az egyik asztalnak a lábeleme, az nem volt rendesen kiöntve, de 3 lából is megáll az asztal, és nem lehet észrevenni, úgyhogy ezt kihagytam, ezt akkor nem is mondtam, de egyébként minden elem megvolt. Ugye még azt furcsálottam, hogy az ablakoknak az alsó része nincs beüvegezve, közben előkiemel a zászlót, egyébként az egy tök jó kis részlet. Tehát ha megnézitek a képeket, hogy a sorozatban hogy nézett ki ez az általános iskola, meg ez hogy néz ki, akkor tök jó, szinte egy az egyben ugyanúgy néz ki. Talán egy icipicit ez az ablakrész. Az, ami egy picit különbözik, azt nem oldották meg úgy, de hát ott azért elég egyedi üvegrészeket kellett volna alkalmazni. Valamint azért ne hátulról nézegessük, mert hátulról egyhangúbb és kevesebb a részlet rajta, mint elől. 100 szónak is egy a vége, én ezt a készletet olyan, 8/10-esnek ítélném meg. Néhány dolgon még lehetett volna itt picit finomítani ahhoz, hogy tökéletes legyen, valamint ugye a minifigurákat is beleszámoltam ebbe. Építési élmény az tök jó, de az sem maximális a kissé monoton ablak-falrendszernek köszönhetően. Viszont ár-érték arányban tökéletes, ha jól tudom, már az EU és az amerikai raktárba is úton van a termék, úgyhogy a weboldalakon mind a Yonkon, mint a Barbie oldalán meg lehet nézni, hogy mikor futnak majd be, a kínai raktárból pedig már rendelhető, valami $70 plusz szállítása költsége, tehát ahhoz képest, hogy 3500 elemről beszélünk, nagyon jó ár. Annak fényében meg, hogy mit kaptunk a Legótól most az étterem hamburgerező képében, ami nem is olyan nagy, meg azért annak is egész szép árcímkéje van, úgyhogy én ezzel teljes mértékben elégedett vagyok. Írjátok már meg kommentben, hogy nektek hogy tetszik ez a készlet, hogy tetszett a bemutató, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, én pedig hamarosan jövök a következő készlettel, remélhetőleg azzal már kicsit gyorsabban tudok majd haladni. Tényleg most nagyon váratlan dolgok jöttek közben, remélem, hogy most már nem lesz. És hamarosan nyári szünet, ugyebár iskolában dolgozok, az egy kicsit több teret fog remélhetőleg engedni. Szóval mindenki vigyázzon magára, hamarosan jövök a következő bemutatóval. További szép napot nektek, sziasztok!